aztán a román, a szerb, a szlovák hatóságok is milliószor, most is ki vagyok tiltva szinte mindenhonnan. Úgy egyébként, hogy a kitiltási papíromon az indoklás rész az mindig ki van hagyva. A szerb hatóság ugyanúgy kiadta, mint a román meg a szlovák. Nincs indoklás, de nem mehetek be az országba. Európai Unió nem érdekes, nem mehetek be Szlovákiába, ugye vár, 5 évre vagyok kitiltva, a jövőre fog lejárni, 2011-ben. Tehát akkor engem sem érdekelnek az ő emberi jogaik. Nem leszünk arra tekintettel, remélem, hogy a Jobbik ebben majd partner lesz. A magyar nemzeti ellenállás abban különbözik Európa összes többi nemzeti ellenállásától, hogy mi azzal lettünk valójában ilyen erősek, hogy nem törekedtünk a polkorrektségre. Tehát nem akartunk megfelelni az ellenség elvárásainak. Sajnos a magyar nemzeti oldal ezt nagyon sokáig nem ismerte föl. Mindig azt mondta, hogy jaj, de hát mit szólnak ehhez, jaj, Istenem. Mi meg azt mondtuk, hogy nem érdekel minket. Tehát ha rám azt mondják, hogy náci vagyok, meg fasiszta, meg mit tudom, hogy miket szokták mondani, akkor azt mondom, hogy jaj, de jó, hogy már megint mondták, mert most megint újabb 3000 magyar kell szimpatizálni vele. Nem érdekel már minket. Tehát mi magyarok ebben is különbözünk, hogy egyáltalán nem érdekelnek a jelzőik. Egyáltalán nem vagyok kíváncsi arra, hogy most éppen ügynök vagyok az ő szemükben, vagy provokátor, vagy náci, vagy szélső jobboldal, vagy mit tudom, hogy mit mondanak. Nem érdekel. Egyáltalán nem érdekel. Még egyébként a nagy hazafinak sem tartom magam. Magyar ember vagyok, akinek van már gyereke, remélem, hogy lesznek még gyermekeim, és nagyon nem tetszik nekem az, ahová halad a magyarság sorsa itt a Kárpát-medencében, és olyan minden jel szerint ezt a Kárpát-medencét mi magyarok tudtuk a legjobban összefogni és működtetni az itt élő népeket az elmúlt sok-sok évszázadban, azt gondolom, hogy továbbra is nekünk kell, látva azt az igencsak szélesedő populációt itt a Kárpát-medencében, amelyet ugye cigányságnak nevezünk, látva azt, hogy ők, mint kaszton kívüliek, amikor annak idején kiabrudalták őket India környékéről, mit tudtak eddig megteremteni és alkotni a történelemben, hát nem szeretném, hogy ők irányítsák ezt az országot, még kevésbé szeretném azt, hogy például azok az izraeli ugye befektetők irányítsák Magyarországot, akik sorban fölvásárolták ma már Magyarországot, ahogy az izraeli államelnök, ugye Simon Perez ezt kijelentette. 2007-ben mondtunk egy olyat Budázi Gyurival, hogy Hunnia a párhuzamos Magyarország koncepciója. Mivel az elmúlt években a túlélésért küzdöttünk, meg harcoltunk, úgy látom, hogy nem tudtuk mindenkivel elég egyértelműen megismertetni, hogy pontosan mi is ez a Hunnia koncepciója, és aki fölmegy ma az internetre, a világhálóra, Hunnia szerverét, annak ellenére, hogy Malajziában volt a szerverünk, ma már nem találja meg, ugyanis a Nemzetbiztonsági Hivatal lekapcsoltatta. Egyedül az internetes lexikonban, a Wikipédián lehet megtalálni, hogy mi az a Hunnia, amit meghirdettünk 2007 áprilisában, és ma az szerepel ott, emellett, hogy Hunnia egy mozgalom, egészen pontosan a főügyészség szerint jelen pillanatban terror szervezet. Idő hiányában nem tudok mindenre kitérni, de a lényeg a következő volt, egy több lábon álló nemzeti ellenállást kell felépíteni. Ezért volt a 64 vármegyi ifjúsági mozgalomnak az alapításakor már a jelszava, hogy magyar ellenállás. És ezen az összejövetelen bizony szó esett arról is, hogy a párhuzamos intézményrendszert fel kell építeni, és erre kell, hogy alapuljon a nemzeti ellenállás. Mi az a párhuzamos intézményrendszer? Nem tetszett például nekünk az, hogy Európában arról híres Magyarország, hogy itt van a Sziget Fesztivál. Ugye az a Sziget Fesztivál, ahol mindenféle nációnak a néptáncát, kultúráját meg lehet ismerni. Volt ugye sátor, ahol lehetett csókolózni férfinak a férfival, nőnek a nővel. Minden van ugye a Magyar-szigeten, meg minden volt, csak éppen mondjuk magyar néptáncot nem mutattak be, és a többi, és a többi. Tehát azt gondoltuk, hogy akkor csináljuk meg, ha már ugye van egyszer a Jóisten, meg van a sátán, és ugye a tükörképe, hát akkor ez kb. Így néz ki, mert ők a sátán, ez a globális rendszer, ez a sátán, akkor csináljuk meg ennek a világos oldalát, csináljuk meg a tükörképét mindennek. Na ebből lett a Magyar Sziget Fesztivál 10 évvel ezelőtt, amit ugye elkezdtünk, akkor még egyedül szerveztem, akkor az első még 70-en voltunk, mostanában már 10-en szoktunk lenni. Idén lesz a jubileumi, pont így jött össze, 10. évforduló, az elmúlt 10 év összes zenekar fel fog lépni, több színpad lesz, remélhetőleg egy nagy választási siker után ott aztán
kibulizhatjuk majd magunkat, tehát egy különösen fontos Magyar-sziget lett, de hát nem csak a Magyar-sziget lett ebből, hanem ebből született meg például párhuzamos média birodalmunk, ahogy Horváth Aladár roma polgárügyi harcos mondta, ezeket a szélső jobboldaliaknak egész média birodalma van. És jól mondta Aladár életében egyszer, ugyanis valóban el tudtuk azt érni, hogy ma már több mint 100 000 ember figyeli, olvassa ezt a médiahálózatot, amely ráadásul tökéletesen összefonódik és összekapcsolódik egymással. Ide lehet persze sorolni egy nagyon fontos, az internetet tudtuk kihasználni, mert ugye az gyakorlatilag ingyen van, csak nagyon sok ingyen munka kell hozzá. Tehát ide lehet sorolni a Kurucinfót, ide lehet sorolni a Szent Korona rádiót, ide lehet sorolni a Magyar Jelent, vagy akár a Barikádot, és a többi, és a többi. Tehát felépült az egymással kooperáló nemzeti radikális média birodalom. Tehát a párhuzamos intézményrendszernek tehát nagyon fontos eleme ez a média birodalom, és minden magyarnak, hazafiaknak különösképpen azzal támogatnia kell ezt a média birodalmat, hogy ezeket a médiumokat olvassa, vagy akár mondjuk megveszi az újságot, vagy most ne magamról beszéljek, hogy megveszi a Barikádot, nem csak a Magyar Jelent kell megvenni. Egy kicsit mindig harciasabbak is vagyunk, hogy valaki ezt szereti, valaki azt szereti, de mondjuk amikor hullafáradtan valaki hazaér a munkából, és már nem akar komoly témát nézni, vagy hallgatni, vagy olvasni, most már akkor sem kell mondjuk a Mónika Show-t nézni, vagy a heti hetest, hanem ott van a Kurucinfo, olyan jó viccek vannak rajta, és ráadásul az ellenségen a legjobb nevetni, hogy mondjuk a vacsora közben az ember Kurucinfót olvas, tehát megteremtettük magunknak a saját párhuzamos intézményrendszerünket. Én teljesen abba hagytam, és leszoktam a televíziózásról, úgyhogy halványgőzöm nincsen mostanában már, hogy mi történik a televízióban, meg abban a virtuális valóságban. Én élek a saját virtuális valóságomban, és sokkal jobban érzem magamat. Sokkal jobban érzem magam. Nem szennyeznek, nem húznak föl, jól érzem magam. Egyre jobban szeretem a magyar testvéreimet, már nem vagyok kiábrándult, mert természetesen a 2006-ra én is belefásultam abba a tűzben, amit gyerekkorom óta folytatok. Azt mondtam, hogy a magyarság már a büdös életben nem fog felébredni. Sőt, még a televízió ostromának napján is azt mondtam, hogy a jó Isten tudja csak, hogy engem mi hajt még föl Budapestre aznap, ugye, amikor hívtak a vármegyések, hogy menjek, mert esemény van. De mentem, de már nem hittem abban, hogy itt valami lehet. És 2 óra múlva én vittem a petíciót a tömeg élén, és ostromoltuk a televíziót. Álmomban nem gondoltam volna, hogy ez megtörténik. Bebizonyosodott, hogy a magyar nép, a magyar nemzet él, sőt nem, hogy él, hanem élni is akar. És nagyon erős ez a magyar nemzet. Ez egy óriási hazugság, hogy minket már itt leigáztak. Ez nem igaz. Ez egyáltalán nem igaz. A hatalomra jutásnak, már nagyon régóta mondom, 2 lehetősége van. Az egyik az, hogy többen leszünk ebben az országban, nem a magyarságon belül, az országban, tehát azért ez nehéz. Többen leszünk, és akkor parlamenti, demokratikus úton kormányra fogunk kerülni. De van egy másik lehetőség, hogy nem leszünk többen, de erősebbek leszünk. Ez vér nélkül nem fog menni. Hazugság lenne, hogy azt mondanám, hogy menne. Van ez a másik lehetőség. Ugye én annyira nem is óckodnék ettől a lehetőségtől, mert akkor nagyon gyorsan meg lehetne a rendszerváltozást oldani. Ez egy picit hosszadalmasabb lehetőség, de most éppen ez kínálkozik, tehát ragadjuk meg ezt a lehetőséget. Jön még egy kérdés, hogy így vagy úgy, de hatalomra kerül a magyar nemzeti oldal. Akkor mi lesz? Jogos a kérdés. Ezt majd hagyni fogja a globális uralmat gyakorló társaság, amelynek csak a helytartói bajnaiék? Ugye tudjuk, hogy például a Bilderberg csoport, amely 2005-ig titkosan gyűlésezett, 2005 óta már nyilvánosan, tehát olyan szinten nyilvánosan, hogy a sajtó is megjelenik, a Wikipédián is ott van a Bilderberg csoport. Igaz, hogy a tanácskozásra senkit nem engednek be, csak a szabadkőműves tagokat. A Bilderberg csoportnak az interneten a saját meghatározása szerint el lehet olvasni, kik a magyarországi tagjai. Hát Gyurcsány, Draskovics, aki most ugye kimenekült, elintézte a dolgait, most kimenekült Londonba, ott kapott a megbízóitól állást. A TV2 vezérigazgatója, tehát ő náluk már működik az a szisztéma, amit most mi a nemzeti oldalon építünk, ez a több lábon álló felépítmény. Tehát vajon ez a nemzetközi nagy hatalom idevár, akiknek egyébként a Wikipédia megfogalmazása szerint is a Bilderberg csoportnak a Rockefeller és a Rothschild család jelenlegi vezetői az irányítói és a vezetői ezeknek a tanácskozásoknak. Tehát vajon ők hagyni fogják ezt? És erre fölállt a múltkor hiszen Baranya megyében valami lakossági fórumon fölállt egy ember, és megkérdezte tőlem, ugye a
az előadásom végén, hogy hát nem gondolom vajon, hogy abban az esetben, hogyha hatalomra kerül végre a nemzeti oldal, akkor majd Izrael és a NATO lebombázza Magyarországot. Mondtam neki, hogy az a helyzet, hogy geopolitikai viszonyokat tekintve Magyarország olyan helyen fekszik, hogy hát ez egy picit ciki lenne azért. Mondjuk egy Magyarország elleni szőnyeg bombázás, a gázövezet, ami megszokta a világ közvéleményedet, Magyarországot a választások után, mert nem tetszik az eredmény lebombázni, azt azért nem. Tehát azért ennél okosabb az ellenség. Még a végén világháború lenne belőle.